Sziasztok! Most éppen egy forrás videót teszünk föl. Most még csak kezdő vagyok. Ezt mikor is lehet kinyitni? Ó, ezt ki lehet nyitni már? Végre. Nem lehet. De ki lehet? Ki lehet? Oké. Én mindig meg szoktam tapogatni. Meg is szoktam forgatni, és akkor azt után szoktam kinyitni. Oké. Most nem fogunk batériálozni, mert most nem lenne olyan, nem lennék jó benne, ezért fogunk benni mit menjek srácok, mit menjek? Tudjátok, hogy melyek Crazy Red vs. Blue-t. Hí, de rossz. Jól látszik minden. Így. Nem vagyok annyira igazán jó billentyűzeten. Ezeket kaptam karácsonyra, meg most éppen az iPhone-omról veszem fel a 15-ös, és még kaptam ezt a mikrofont, de nem működik. Szóval igen. Ez meg a régi telefonom. És Samsung volt. Hoppá, igazából így néztek ki. De nem használom, szóval igen. Én ezt érdekel, ilyen volt a telefontok, jó, hogy így megállt. Bocsánat, így állt meg, és akkor így nézhettem videót. Szóval, ja, közben ez mikor fog betölteni. És ennek a billentyűzetnek van ilyen ez a itten. De amúgy ez az egér, billentyűzet, meg a mikrofon temus. Szóval mondjuk működnek, de szóval minden jó. Basszus. Rossz a kép, ugye? Így már jó. Nem. Nem, ez így lesz most. Nem fogjátok látni a billentyűzetem. Jó, azért fogjátok látni, de nem igazán annyira. Na jó, van, ebben már elegem van. Francba. Várjatok. Visszarak. Ó, basszus. Hoppá. Basszus már. Oké. Jó. Ezt mondjuk. Ez a fegyó.
kell nekem. Nem, ez kell. Hogy? Megvett... Istenem. Nem annyira jó az émen, várjatok. Na, így jó kedves. Így. Fogok tenni fel még egy settingses videót is. Benne lesz még billentyűzet és egér settings lesz benne, és lesz benne controlleres settings is. Közben miért nem lőtt a fegyverem? De... Konkrétan 1 HP-s a gyerek. 28... Ajjajjaj! Aztán kérlek szépen segítsetek megszerezni az 50 feliratkozót, mert fogok csinálni a streamelést is. Úgyhogy próbáljátok meg, légy szíves, segítsetek. Oszthatok meg a videót még barátjaitokkal is, és segítsetek, mert nagyon szeretnék streamelni. Ajjajjaj. És belopja. Mert híres, hát amúgy híres szeretnék lenni, meg légy szíves, hosszátok meg. Azt szeretném, hogy minél többen meglássák a videómat, közben azottam, hogy mi. Mi a... Bro, mit csinál a gyerek ott? Ne, figyeltem! Hoppá!
Isten, nagyon rossz az émem. Mi történik? Nagyon rossz az émem. De beboxol a hülye csapattársam, és miatta fog meghalni. 60. 200. Ne lőjed már! Más sem csinál a gyerek, mint azt lövöldözik. És rohadtul elegem van már belőle. Dögölj meg. Na. Baszki, kapott az kontin, baszki. Na. Jaj. Aha. Gondoltam. Hova tűnt? Aj, virágtatlanságos ízét használja. Hoppá! Editeld már ki. Fúj, de rossz az émem. Gyerek, azt mondják előtt oda! Srácok, aztán meg már vége lesz a videónak lassan. Szóval... a videó végére is már mondom, hogy osszátok meg a videót a barátaitokkal, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentbe, hogy megvan, és annak fogom tudni, hogy megvan. Légy szíves, ezt csináljátok meg, mert nagyon-nagyon szeretném azt az 50 feliratkozót, hogy tudjak nektek élőzni. Aznak meg is volt. Ennyi lett volna a videó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. A következő videót meg majd felteszem később.